So I hope you enjoyed your lunch. Remélem, hogy élveztétek az ebédeteket. I saw at least 3 other people taking a shake. Legalább 3 embert láttam, aki ezt itta. I think it's important to live the products. De fontos, hogy éljünk a termékekkel. It's more easier to explain. Könnyebb úgy elmondani. And testify how good they are. És te vagy a bizonyosság, hogy az tényleg jó. If you're using bizonyíték. If you are using them. Ha használod őket. So let's talk about some more products. Beszéljünk még néhány másik termékről. But I have decided not to speak about all the products. Úgy döntöttem, hogy nem beszélek az összes termékről. Otherwise I cannot be invited back. Különben nem tudtok visszahívni legközelebb. So, like I said with the balance oil, it also is for some other products. Amit a balanszolajról mondtam, az ugyanúgy igaz néhány másik termékre is. In 2004, they did a study in America. 2004-ben volt Amerikában egy tanulmány. Looked at everybody who died a couple years before. Tehát megnézték mindenkit, aki meghalt néhány évvel azelőttig. And recognized that 50% died because of something that could have been prevented. És rájöttek, hogy 50%-uk úgy halt meg, hogy azt meg lehetett volna előzni. Prevented through diet and lifestyle. Életstíluson és étkezésen keresztül. Now America is a bit extraordinary. Ugye Amerika az egy kicsit sajátságos. How they live and how they eat. Ahogyan esznek, meg ahogy élnek. But it gives a good signal to us anyway. De ez akkor is jó jelzés számunkra is. So, if you like to be fairly healthy, tehát hogyha elég egészséges akarsz lenni, there are actually quite a few of the ingredients in food that is really important. Elég sok olyan összetevő van, ami az ételekben benne kéne legyen, és nagyon fontos. This is Paul Clayton's slide, and he likes to talk about every ingredient. Az ilyen Paul Clayton stílusa, hogy minden egyes összetevőről nagyon szeret beszélni. I think it's easier just to say that you need to eat a little bit of everything. Én úgy gondolom, hogy egyszerűbb azt mondani, hogy kell, hogy egyél mindenből egy keveset. And you should do your best to find the good ingredients. És a lehető legjobb munkát kéne végezni abban, hogy a megfelelő összetevőket megtaláld. Because sometimes we are eating like this. Hát néha így eszünk. And then we say let's change and cook at home instead. És aztán azt mondjuk, hogy változtassunk, és akkor otthonról főzünk. And then there are some challenges, right? Akkor ugye van néhány kihívás, nem igaz? So, if the cow is standing inside eating pellets, tehát, hogyha ott van be van zárva a szarvasmarha és mindenféle tápot eszik, it will have a higher content of omega-6 magasabb omega-6 értéke lesz, and low content of omega-3. és alacsony omega-3 értéke. The cow eating outside will have a good content of omega-3. A tehén, amelyik ott kint eszeget, az meg jó omega-3-mal fog rendelkezni. Vitamins and minerals. Lesz benne vitamin és ásványanyag. And as you know, if you go to a restaurant, és hogyha elmész egy étterembe, valószínűleg tudod, they advertise in the menu, az hirdetik a menüben, az étlapon, free range cattle meat, because it tastes better. Outside eating grass. Tehát külön bele van írva, hogy ez ilyen szabadon tartott állatnak a húsából készült, mert finomabb. So it tastes better and it's more full of vitamins. Tehát jobb az íze, és az ásványanyagok meg a vitaminok is magasabbak benne. And that means if you cannot find it, you will eat the meat that is not perfect. Ez azt jelenti, hogy ha az étlapon ez nincs odaírva, akkor olyan húst fogsz enni, ami nem tökéletes. So in Norway they find wild fish. Norvégiában ugye vadon fogott halakat keresnek. And keep it in Norway. És ugye ezt Norvégiában benn is tartják, tehát ezt nem adják tovább az ilyen halat. And then they have fish farms. Aztán vannak tenyésztett halaik, where the fish is not eating algae, ahol nem eszik algát a hal, which they export to Sweden. És ezt exportálják Svédországba. This is true life. I go to Gothenburg, which is a fishing town. Ez az a való élet. Tehát elmegyek Göteborgba, ami egy halászváros kéne, hogy legyen. It doesn't matter if the supermarket or a fish, a small guy selling fish.
És mindegy, hogy ez egy kis halas stand a piacon, vagy bárhol máshol. Wild fish is not possible to buy. Egyszerűen nem tudsz vadon fogott halat enni. This is interesting also. Ez is érdekes. Especially in Scandinavia. Különösen a skandináv régióban. We are importing, for example, tomatoes. Például importáljuk a paradicsomot is. They are green. Zöldek. So they can be transported for some time. Hogy tovább lehessen őket szállítani. Then they become red inside a warehouse. Aztán egy raktárban lesznek pirosak. So how does vegetables and fruit get vitamins into their skin? Hogy lesz a gyümölcsnek a húsában vitamin meg ásványanyag? By growing under the sun. Azáltal, hogy nap alatt nő. And becoming ripe, ready under the sun. És nagyon szépen megérik a nap alatt. There is no sun inside a warehouse. Hát egy raktárban nincsen napsütés. So, tomatoes I buy in Sweden. Tehát azok a paradicsomok, amit én Svédországban veszek, do not contain the vitamins like they do, for example, in the south of Italy. Egyáltalán nem tartalmazzák azokat a vitaminokat, amiket mondjuk a Dél-Olaszországban vásárolt paradicsom. So it's not easy. Nem könnyű dolog ez. This is even more interesting. Ez még érdekesebb. If you think about it, how many of you are eating mushrooms several times per week? Végig gondolod, hogy hányan esznek mindenféle gombát, akár többször is egy héten. The beer you drink, is it filtered or unfiltered? A sör, amit isztok, az szűrt vagy nem szűrt. Same with wine. Ugyanez a borra is igaz. The bread you're buying, has it actually been baked with yeast or baking powder? Most a kenyér az élesztővel készült, vagy kovásszal. Because yeast contains something called beta-glucans. Mert a mert az élesztőben vannak béta-glükánok, which is very good for your first immune system. Amik nagyon jók az immunrendszerednek a működésére. You know the immune system that if somebody in the family is coughing or sneezing in your face, Tudod, ha valaki a családba éppen beleköhög, vagy bele tüsszent az arcodba, ugye az immunrendszer, like a small child, még egy kisgyerek, your first immune system kicks in and kills the virus, or sorry, the bacteria. akkor az immunrendszerednek az első vonala már megöli ezeket a baktériumokat, és nem engedi be a szervezetbe. Whereas the vitamin D is more or less handling your general immune system. És közben a D-vitamin az az általános immunrendszert kezeli közben. So yeast is very important. Tehát az élesztő nagyon fontos. Again, WHO, they mention diet and lifestyle. Megint csak a WHO, az egészségügyi világszervezet ugye beszél az életmódról és a diétáról. And they also say this can be prevented. És azt mondja, hogy ezt meg lehet előzni. And if you live in America, you eat a lot of crazy food. Ha Amerikában lesz, akkor rengeteg őrült ételt eszel. Sometimes it looks like chicken. Néha csirkének néz ki. But it's a lot of other things. De rengeteg más dolog igazából. But it makes you feel a little bit satisfied. Satisfied. De legalább egy kicsit elégedetnek érzed magad. So in Sweden it's very popular to buy cheese that is already in small pieces, grated. Nagyon szeretik Svédországban már ledarált, tehát leőrölt sajtot venni, reszelt sajtot. You use it when you make a potato gratin. Mondjuk csinálsz egy ilyen krumplis, rakott krumplit vagy valamit, akkor használod ahhoz is például. Or if you're doing tacos with your family. Vagy egy tacót eszel, vagy ilyen mexikói kaját a családoddal. And I ask everybody at the office to turn the package around. És mindenkit megkérek az irodában, hogy fordítsák már meg a csomagolást. And they see that 70% of the ingredient és azt nézik, hogy 70%-a az összetevőnek is not cheese. Az nem sajt. If you like taco in Sweden, you can buy a guacamole dip. Hogyha szereted a tacót, akkor Svédországban tudsz guacamole szószt előre készítve megvenni. 1.5 avocado. 1.5 1.5% avocado. 1,5% avokádó van benne. So ready-made food is not perfect. Az előre elkészített ételek nem tökéletesek. So if we're going to look a little bit about prevention, tehát hogyha ránézzünk egy kicsit a prevenciónak a területére, and move into the products, és belenézzünk a termékekben, we've got the Protect, akkor itt van a Protect, that contains the 1316 beta-glucans. amiben benne vannak az 1,3,1,6 beta-glükánok.
which goes to your first immune system. Amik az első védelmi vonalathoz, az immunrendszerbe hozzájárulnak. And the vitamin D takes care of your normal immune system. És a D-vitamin az meg az általános immunrendszerre. It's not called that, but it's easy to understand it like that. Nem így hívják, de egyszerűbb, hogyha így mondom nektek. I think doctors refer to the innate and the adaptive immune system. Ugye az orvosok erre úgy referálnak, hogy a... Innate. The first. Hogy mondtad? A benszületett és a szerzett immunrendszer, ugye? But let's call it the first and the second. Beszéljünk körül, hogy az első, meg a második. So what's the role of the beta-glucans that comes from yeast? Tehát az élesztőből származó beta-glukánoknak mi a szerepük? Clinical studies, especially in America and Canada, Klinikai kutatások, különösen az amerikaiak meg a kanadaiak, show that the first immune system is sometimes not very active. azt mutatja, hogy az első immunvédelem az nem nagyon aktív. But when you're eating the beta-glucans, De hogyha beta-glukánokat fogyasztasz, it's ready to react immediately. akkor állandóan készen áll arra, hogy azonnal reagáljon. So you can see in the studies that if you take children, for example, Megnézheted a tanulmányokat, például, hogyha gyerekeket veszel, when they are exposed to a lighter sickness like a cold, amikor egy könnyű betegségnek vannak kitűnve, mondjuk egy náthának, children taking the beta-glucans do not get the cold. azok, akik a beta-glukánokat fogyasztják, egyébként nem is lesznek náthásak, They do not get the flu. nem lesznek influenzások, And if some of them get the cold or flu anyway, és hogyha valaki így is megfázik, vagy influenzás lesz, they get rid of it much faster. nagyon gyorsan megszabadul tőle, sokkal gyorsabban. So basically it means your first immune system is up and ready to attack. Valójában itt a különbség az, hogy vagy ott van és készen áll a reakcióra az első védelmi vonal, And react at once. és azonnal működésbe lép, amikor szükség van rá, vagy ugye nem. But if you don't like it, I would suggest, bread with yeast, mushrooms, unfiltered beer, consume a lot of that. De hogyha esetleg nem tetszik neked a Protect valami miatt, akkor ugye ott van az a kenyér, ami élesztővel készült, vannak a gombák, a születlen sör, természetes borok. So I think it's important to say that our products are good, but they are not the only solution. Tehát szerintem fontos elmondani, hogy nagyon jó termékeink vannak, de nem ezek az egyetlen megoldások az egész világon. So if we look more on the immune system and what your body needs, Tehát, hogyha jobban támogatod az immunrendszeret és megadod neki, amire szüksége van. Paul Clayton and the team, we decided to make Extend several years ago. Ugye ennek a megoldására a Paul Clayton meg a számos ember a csapatból eldöntöttük, hogy megcsináljuk az Extendet. We try to put in all the different things that are lacking in the food. És próbáltunk csak olyan dolgokat belerakni, amiben tényleg kevés van az étrendünkben. It's not the product that contains everything, Nem egy olyan termék, amiben minden benne van, because then it would be the size of a golf ball. mert akkor akkora lenne, mint egy golflabda. So there is always a compromise. Tehát mindig van egy kompromisszum. But Paul and us spend a lot of time picking out the best. De Paul és én és sokan mások nagyon sok időt töltöttünk azzal, hogy kiválasztok a legjobb dolgokat. And as everything within Cincino, És hogy minden más az Inzinon belül. we are always working on improving ourselves. Mindig folyamatosan dolgozunk azon, hogy javítsunk magunkon. So next year you will see that we have this product, Tehát jövőre látjátok majd, hogy van ez a termékünk, but also next generation. de egy következő generáció is. If we'd like to make it very quick and easy, Nagyon gyorsan akarom összefoglalni és egyszerűen. we can just say it contains lots of the vitamins and minerals. Azt mondhatom, hogy rengeteg vitamin és ásványanyag van benne. And then we have the important nutrients from algae and tea and broccoli and so on. Ezt hogy nagyon fontos tápanyagok vannak algákból, teából és stb. But also from other fruits and vegetables. De más gyümölcsökből és zöldségekből is. And we have the beta-glucans from yeast. És akkor ott van az élesztőből származó beta-glukán. Broccoli is especially interesting. Brokkoli különleges figyelemre méltó. It contains something that kills off bacteria very efficiently. Tartalmaz valamit, amiben nagyon-nagyon hatékonyan megöli a baktériumokat. If you have a lunch and you have sauerkraut, or if you go to Germany where they do have sauerkraut,
Hogyha esetleg savanyú káposztát esznek, Németországban például ugye ez nagy divat. It also contains this. Ebben is van ilyen. You will find it in your tears A könnyeidben is van. and your saliva. Saliva. És a nyálban is. So if you think about it, sometimes somebody exposing you to bacteria or a cold, Néha, hogyha gondolkozol ezen, akkor még ki vagy téve baktériumoknak vagy hidegnek, and you start sneezing and coughing, és elkezdesz köhögni, meg tüsszögni. how often do you get infection in your eyes? Mennyire gyakran van a szemedben mondjuk fertőzés? More or less never. Körülbelül soha. So this cyanogen is very effective of killing. Tehát ez egy nagyon hatékony ölő dolog. That's why we have the broccoli extract in it. Ezért van benne a brokkoli kivonat. So we're giving your body the best of the nutrients, Tehát a lehető legjobb tápanyagokat megadjuk a szervezetednek. and we have beta-glucan, És ott vannak a beta-glükánok, vitamin D, D-vitamin and the broccoli extract és a brokkoli kivonat, to do the very best for your whole body in terms of the immune system. hogy a lehető legtöbbet kihozza a szervezetedből, és a legjobban támogassa az immunrendszeredet. But you can also talk about this product when it only comes to the vitamins and minerals, but you can talk about any product from any angle. Persze beszélhetsz csak vitamin meg ásványanyag aspektusból erről a termékről, de ugye ez bármelyik termék előfordul. So if that list was too long, I would only say to my people I meet, it contains all of the most important vitamins. Tehát, hogyha arról lenne szó, hogy mondjuk egyszerűen kéne elmondjam az embereknek, akkor azt mondanám, hogy benne van az összes fontos vitamin, And all the most important minerals, és az összes legfontosabb ásványanyag, and all of the most important nutrients from vegetables and fruits and so on, és a zöldségekben, gyümölcsékben található összes legfontosabb tápanyag, that work best in a combination. amik legjobban így egy kombinációként működnek, And then we also have the beta-glucans. és akkor még ott vannak a beta-glükánok is. So the immune system is very complicated. Az immunrendszer az egy nagyon összetett folyamat, meg dolog. So we have many different kinds, Nagyon sokféle van belőle, and many different places where your body is taking care of you. és nagyon sok helyen törődik veled a szervezeted. So right now I'm reading a fantastic book from a neurologist in America. Most például volt egy fantasztikus könyv, amit olvastam Amerikából, How the good bacteria is taking care of mental health. hogy a jó baktériumok hogyan törődnek a mentális egészséggel. And it's so funny to read this book És annyira mókás olvasni ezt a könyvet, after having had xenobiotic for some years, mivel ugye az xenobiotikot jó néhány éve fogyasztom, because he actually is selling our product in his book valójában eladja a termékünket a könyvében, without knowing it. anélkül, hogy tudna róla. So let's talk about the colon, the large bowel. Akkor beszéljünk a vastagbélről. So some of you have experienced that when you're really nervous and anxious in your mind, Néhányan talán észrevetitek, hogyha nagyon idegesek vagytok, vagy dühösek, van zaklatottak vagytok, you need to rush to the toilet. akkor kell menni a WC-re. Because there is a connection through the vagus nerve directly to your colon. Mert van egy kapcsolat ugye az idegrendszeredben, itt ilyen frusztráció között és a bélrendszeret között. But for the last 10 years, there are more studies also showing there is a link from your colon up to your mind. De az utóbbi 10 évben van néhány tanulmány, ami azt mutatja, hogy fordítva is igaz, tehát a bélrendszerből is van egy kapcsolat közvetlenül az agyadba. So when your bacteria are really bad, Tehát amikor a baktériumai tényleg nehéz helyzetben vannak, that will infect your mental health. akkor az hatással van az elme állapotodra, vagy a jó létedre. The latest reports from the University Hospital in Gothenburg És a gothenburgi legfrissebb jelentések azt mondják, they have studied patients with Alzheimer and other diseases, tehát néhány Alzheimeres meg egyéb betegségben szenvedő embert vizsgáltak, and they asked the patient to go to the toilet és megkérték a beteget, hogy menjen el a WC-re, and then analyze the poop, és akkor ugye analizálták a székletét, and they have a lot of bad bacteria. és nagyon sok rossz baktérium volt. There are also reports coming from America with the same thing És Amerikából számos hasonló jelentés származik, since many years.
Már nagyon sok év óta jönnek onnan ilyen jelentések. And both in America and in England, És Amerikában és Angliában is they have something that is a bit strange. van valami, ami egy kicsit furcsa. They have fantastic good persons that are donating their poop. Fantasztikus, nagyszerű emberek vannak, akik eladományozzák a székletüket. Like you can do with your blood. Mint hogyha mondjuk a véredet adományoznád el. Taking care of the hospital. És így törődsz egy kórházzal. People with problem. Az embereknek problémájuk van. Will have a colon wash. Clean the colon. Tehát kipucolják a vastagbelüket. And then they insert the poop from another person. És egy másik embertől a székletet visszarakják. So they get good bacteria. Hogy legyenek jó baktériumaik. And feel better. És jobban érezzék magukat. So let's prevent that from happening. Próbáljuk meg ezt megakadályozni, hogy ilyesmire szükség legyen. So let's just recognize we have bad bacteria and good bacteria. Egyszerűen ismerjük fel, hogy vannak rossz baktériumok és jó baktériumok. And life is really unfair. És hogy az élet az nagyon igazságtalan. Why is it that candy, chocolate and alcohol makes you grow? Miért van az, hogy a cukorkák, a csoki, meg az alkohol az növel téged? It would be easier if it contained lots of vitamins and minerals. Sokkal egyszerűbb lenne, hogy egy csomó vitamin meg ásványanyag lenne benne. And salad and other things could contain calories. És a saláta meg a többi dolog az abban lenne a kalória. It's the same with these bacteria. Ugyanez van a baktériumokkal is. The bad bacteria, they live off anything. A rossz baktériumok bármin élnek. But the good bacteria, they only like dietary fibers. De a jó baktériumok csak a különleges rostokat szeretik. Dietary fibers are sometimes called prebiotic fibers. Ezeket néha prebiotikus rostoknak is hívják. But that is a word that EFSA do not like us to use in the industry. EFSA don't like us to use prebiotic. De nem szeretik a prebiotikum, tehát a hivatalok nem szeretik, hogyha a prebiotikumot használjuk, mint szót. So that's why you see that we only use dietary fiber. És ezért mondjuk azt, hogy ilyen diétás rostokat, vagy nem is tudom, hogy mondják ezt magyarul, ilyet használunk. And actually that is an easier word for everybody. Mert valójában ez egy egyszerű szó mindenkinek. So what is a dietary fiber? Tehát mi a diétás rost? Vagy élelmi rost? It is a fiber that comes through your mouth. Ugye ez egy olyan rost, ami bemegy a szádon keresztül. Into your stomach. Be a hasadba. Then it goes through the small intestine. Aztán átmegy a vékonybélen. Without being changed. Anélkül, hogy megváltozna. It is when it comes to the large intestine. És akkor bejön a vastagbélbe. Then it starts to be what they call being fermented or changed or taken up by the bacteria. Akkor ott kezdődik a megváltoztatása, vagy fermentációja, és elkezdik a baktériumok felvenni. Let's say it's food for the good bacteria. Mondjuk azt, hogy ez élelem a jó baktériumoknak. But the strange thing is that we have different kinds of bacteria everywhere in the whole colon. A furcsa dolog az, hogy a különböző baktériumok vannak a teljes bélszakaszon. So some companies they have one dietary fiber. Néhány cégnek van egyfajta élelmi rostja. But that one is normally only used in the beginning. De általában ez csak a legelején hat a bélrendszernek. So we need something that takes care of not all the bacteria, but as many bacteria as we can. Tehát szükségünk van valamire, ami nem az összes baktériummal, de annyi baktériummal törődik, amennyivel csak lehet. This is a bit complicated, but basically it is that negative, bad bacteria. Ez egy kicsit bonyolult, de mondjuk annyiban, hogy a negatív vagy a rossz baktériumok, they contribute to inflammation also in the bowel. Azok hozzájárulnak a gyulladáshoz. So what you need is first of all balanson. Tehát amire szükséged van, az először is a balanszolaj, that reduces inflammation. ami csökkenti a gyulladást. Where? Hol? In the cell. Where do we have cells? Hol vannak sejtjeink? Everywhere. So it's a good start. Ez egy jó kezdet. And then we have the synabiotic. Aztán ott van a xenobiotik. So we can say that they are time released. That's because they have different size, if we want to make it simple. Mondhatnánk, hogy időzítve vannak, mivel különböző nagyságúak, hogy nagyon egyszerűsítsük. So some are being fermented or eaten up in the beginning. Tehát néhányat már a bélszakasz legelején fermentálnak, vagyis megesznek. And some of them are being consumed a bit later in the colon.
És néhány csak a későbbi szakaszokban kezd el felhasználódni. Again, this is not scientifically perfect, Megint csak nem vagyok tudományosan pontos, but it's easy to explain it like this. de így legalább egyszerű elmagyarázni. So when the good bacteria grow, Tehát amikor a jó baktériumok nőnek és szaporodnak, the bad bacteria are being reduced. akkor a rossz baktériumok azok csökkennek mennyiségben. Some bad bacteria are of course always needed, Persze néhány rossz baktérium az mindig kell, but we should keep them like the omega-6 at a low level. de mint az omega-6-ot is, ugye egy alacsonyabb szinten kéne tartsuk. When the good bacteria grow, Tehát amikor a jó baktériumok nőnek, they provide energy, vitamin, and they also take care of some of the immune system. akkor energiát termelnek, vitaminokat, és még az immunműködéshez is hozzájárulnak. And the bad bacteria cannot release chemicals that are bad for your brain. A rossz baktériumok pedig így nem tudnak olyan kémiai anyagokat kibocsátani, ami rossz az agyad számára. So you will have a bacteria health, inflammation health, immune health, and mental health. Tehát lesz az elmédben egy egészséged, lesz a baktériumok szintjén egy egészséged, az emésztésben egy egészséged. Make sense? Érthető ez így? So how do you know if the xenobiotic is working? Tehát honnan tudod, hogy az xenobiotik működik-e? And the xenobiotic is of course also in the lean shake. És természetesen benne van a lénységben is. How do you know? Honnan tudod? Well, most people find out in the beginning. A legtöbb ember úgy találja az elején, The good bacteria get really happy. hogy a jó baktériumok nagyon boldogok lesznek. They have a party. Partit tartanak. And you can feel it a little bit. És ezt érzed is egy kicsit. And your friends can smell it. És a barátaid azok érzik is. Your gas production increases. A gáztermelésed nő. Not a problem for me. Számomra ez nem probléma. It's a problem for my friends. Ez a barátaimnak probléma. As your good bacteria and in total is being normalized, Ahogy a jó baktériumaid, meg egyébként a baktériumok ugye normalizálódnak, the gas production goes back to a bit normal. a gáz termelés az dobna vissza majd normálisra. So by eating the product, lean shake or xenobiotic on a regular basis, Tehát a lean vagy az xenobiotik fogyasztása rendszeresen, I know how it works. én tudom, hogy működik. Sometimes I get questions from some partners saying, my customer tried the xenobiotic or the lean shake, but they are farting all the time, so they don't want to have it. Néhány disztribútor azt kérdezte tőlem, hogy hát mit csináljak? Hát néhány barátom elkezdte fogyasztani a lean-shaket, a xenobiotikot, és állandóan gázt elegetnek, hát nem akarják tovább szedni. And that's sad, because if the partner had been using the product like I do, and some of you do, És ez ugye szomorú, mert hogyha a partner használná a terméket, mint ahogy néhányan használjátok ti is, meg én is, he would have known that this was very good. tudta volna, hogy ez tök jó. So trying, eating the products so you can know about them is very important. Tehát a termékek letesztelése és kipróbálása, hogy tudjál róluk dolgokat, ez mind nagyon fontos. Does this make sense? Érthető ez így? So, do we have any authorities in the audience today? Van itt bármilyen hatóság, Any police? rendőrség? So I'm gonna step a little bit outside what is normal, Akkor kicsit a normálisan kívülre fogok lépni. because there are of course a lot of rules Persze nagyon sok szabály van for companies, különböző cégeknek, depending on what business you are operating in, attól függ, hogy milyen fajta üzletágban vagy. and of course EFSA, És természetesen a nemzetközi ilyen élelmiszerhatóság, vagy mi az Isten, they are the ones regulating what we are allowed to say about products, elmondja, hogy mi az, amit lehet mondani a termékekről, and they also make life complicated for the company, és eléggé bonyolítják a cégeknek az életét. because we are not really supposed to say a lot of things about doctors' studies and clinical studies. Mert nagyon keveset kellene mondanunk az orvosokról, a kutatásokról és a klinikai tanulmányokról. So what you do is of course up to you. Tehát igazából rajtad múlik, hogy mit teszel, természetesen. But this is the reason if you're looking for clinical studies,
De az oka, amiért klinikai tanulmányokra ránézünk, they are not on the front page, they are in the back office in your library. nincsen kinn a főoldalon, csak a háttérirodádban van benn. So we will behave almost. Majdnem jól viselkedünk. Because when we're talking about mental health, Mert amikor az elme egészségről beszélünk, we can move into this area. akkor ugye be tudunk menni erre a területre. And now it gets complicated. És most kezdi a bonyolultság. Maybe sometime you would like to do a presentation. Zoltán, lehet, hogy te akarsz Chris. prezentálni. Vagy Krisztián. Christopher, bocsánat. So I'm sorry, I'm using these two friends that really knows about the products. Azért használom ezt a két barátomat, mert ők tudnak a termékekről nagyon sokat. But it is complicated. De ez tényleg bonyolult. So let's make it super simple. Tehát legyen nagyon-nagyon szuper egyszerűsítve. Let's talk about Viva. Beszéljünk a Viváról. Oops. So when people are not feeling happy, Mikor az emberek nem boldogok, it can be many reasons. nagyon sok oka lehet. Sometimes it starts with one thing that leads to another thing. Néha egy dologgal kezdődik, ami egy másikat okoz. Sometimes it's the other way around. Néha ez fordítva van. This is complicated. Ez bonyolult. But I like to use this picture as inspiration to you. De szeretném ezeket a fotókat használni, hogy inspiráljalak titeket. Because when I meet Chris, Mert amikor a Chris-szel találkozom, and I say you look a bit depressed, és azt mondom neki, hogy egy kicsit depressziósnak nézek he is ki. going to say no. Azt mondja, hogy nem. Who wants to tell you that he or she is depressed? Ki akarja megmondani neked, hogy valaki most depressziós vagy nem? So I said to Chris, yeah, I accept that, but you look a bit tired. És akkor mondhatom neki, hogy ja, ezt elfogadom, de mondjuk egy kicsit fáradtnak tűnsz. As a friend, he says, yeah, I'm not sleeping perfect. És mondjuk egy barátod az esetleg elmondja neked, hogy hát igen, nem alszom valami jól. Okay. So why don't you sleep perfect, Chris? Értem, és miért nem alszol annyira jól, Chris? Oops. And then he says, well, I'm a bit stressed. Egy kicsit stresszes vagyok. I'm trying to be president and it's not going my way. Prezident akarok lenni, és még nem alakulnak ugye dolgok. Or there is something personal in his life. Vagy valami személyes dolog van az életében. So he gets worried. Tehát egy kicsit aggódik. So talking about sleep is a good door opener for a discussion. Tehát például az alvásról beszélni, ez egy jó dolog, amivel ki tudod nyitni esetleg ezt a témát. Meg tudod nyitni. But this is complicated, why it is and why it happens. De eléggé komplikált az ok, amiért történhet valami. So is it only Chris? Ez csak a Christopher? So 20% all over the world 20% a világon will experience depression at some time. Szembe találkozhat a depresszióval néha. And as I said yesterday, it's unfair. És itt mondtam tegnap, hogy ez nem fair. Sultan and I, we are the perfect husbands helping out as much as we can at home. Zoltán és én vagyunk a legjobb férjek, rengeteget segítünk otthon, amivel csak tudunk. But in spite of that, it seems like women are more hurt than men. De ennek ellenére úgy tűnik, hogy a hölgyek azok jobban megbántódnak, mint a férfiak. And young people are also exposed. És a fiataloknál is ugyanez a helyzet. And we all know that when it comes to suicide, És még tudjuk, hogy ha az öngyilkosságról kezdünk beszélni, teenager is a big group. akkor a tínédzserek az egy nagy százaléka ennek. There are so many things happening in the body, Annyira sok dolog történik a testben, in their life, az életükben, and all the challenges. és az összes kihívás. So 20% will experience. Tehát mondjuk 20% ezt megtapasztalja. So don't be surprised if you find friends or customers or partners that actually need a product somehow. Tehát ne lepődj meg azon, hogyha találsz olyan barátokat, vagy partnereket, vagy ismerősöket, akiknek szükségük van erre a termékre. So how complicated is it then? Mennyire komplikált ez akkor? So let me be a bit tough. Hadd legyek itt egy kicsit kemény. If we take the best professors in the world, Az összeszedjük az összes legjobb professzort a világban, neurologists, neurológusokat, psychiatrists, pszichiátereket, brain surgeons, agysebészeket, they don't know. nem tudják. They make guesses all the time. Állandóan találgatnak.
I can use my former wife as an example. Az ex-feleségemet is felhozhatnám példának. She was did a mental burnout. Volt egy ilyen mentális kiégése. She worked too hard. So they wanted to give her antidepressants. És antidepresszánsokat akartak neki adni. Took them for a couple of weeks. Néhány hétig szedte. Didn't work. Nem működött. And when you get off some of these medicines, És néha, ha leteszed ezeket a gyógyszereket, it's like heroin. olyan, mint a heroin. Not the fun period. Nem egy mókás életszakasz. Then there's a new combination of medicine. Aztán van egy új kombináció a gyógyszernek. Didn't work. Nem működött. A bad period. Megint egy rossz életszakasz. Then a third combination. Aztán egy harmadik kombináció. Didn't work. Megint nem működött. Then a fourth combination. Aztán egy negyedik kombináció. Didn't work. Nem működött. And then she told the doctor no more. És azt mondta a dokinak, hogy na, ilyen nem kell több. It is complicated. Ez bonyolult. So, Tehát, if the best doctors in the world are not sure what to do, a legjobb doktorok, meg orvosok a világban nem tudják, hogy mit and kell how it csinálni, works, és hogy működik. I'm sorry, but Paul Clayton don't know either. Sajnálom, de a Paul Clayton sem tudja. I don't know. Én sem tudom. And the good thing is, És a jó dolog, you can't know. hogy nem tudhatjátok. And you don't need to know. És nem is kell tudnotok. How can anybody expect you to know when the professors don't know? Hogyan várhatná valaki tőled, hogy tudja, amikor a professzorok se tudják. So you can just relax. Úgyhogy csak legyen nyugodt. So, there are some clinical studies. Tehát van néhány klinikai tanulmány, And just to repeat for everybody, it means when they are done, 50% get a sugar pill. és csak hogy ez egyszerű legyen neked, mindenki, aki mikor ezt megcsinálta, kap egy cukortablettát. Sugar pill is called placebo. Ezt placebo-nak hívják. Double blind means that the doctor don't know who gets the sugar pill. A kétszer vagy a dupla vak azt jelenti, hogy senki nem tudja, még az orvos sem, hogy ugye mit kap. And the patient don't know either. Tehát se az orvos, se a páciens. És így működik egy tanulmány. All these studies have been published in the proper medical journals in the world. Mindegyik tanulmány itt megfelelően volt publikálva a megfelelő helyen. And are of course found in the back office if you like to read them. But they are complicated. És természetesen ott vannak a tanulmányok a háttérirodatokban, hogyha bejelentkeztek az insinon.com-on. So make it simple. Nézzük meg egyszerűen. This was the first study that actually Paul Clayton took part of. Ez volt az első tanulmány, amiben Paul Clayton is részt vett. If we summarize it, 128 people. Hogyha nagyon egyszerűen összesíteni akarjuk, ugye 128 ember van. 2 tablets per day. 2 tabletta naponta. They looked for mood, stress, anxiety and sleep. És akkor nézték hogy hogyan érték, tehát a kedv, stressz, idegesség és alvás. And it was improved. És javult. And there were no negative effects from the product. És nem volt semmilyen negatív hatása a terméknek. Actually, there were 2 persons that were feeling a bit sick in the stomach. Valójában volt 2, aki egy kicsit rosszul érezte magát, a gyomra fájt neki. When checked, they were taking the sugar pill. They took the sugar pill. És amikor megnézték, hogy ők mitől lehet ez, ők a placebo-t szedték, a cukort. So basically, nothing negative. Tehát semmi negatív. If you were in the Stockholm Globen event last year, Ott voltatok tavaly a Stockholmban, Globen rendezvényen. Dr. Antonio presented this. Dr. Antonio volt egy ilyen prezentációja a Vivával kapcsolatban. Teenagers, we like them to be at the best. Tínédzserek szeretnénk, hogyha a lehető legjobb állapotban lennének. So there was a clinical study. Tehát volt egy klinikai teszt. 80 teenagers. 80 tínédzserre. They had mild to moderate depression. És vagy közepes, vagy erős depresszióba szenvedtek. The children rated themselves before and after the test. Ugye megmérték magukat, vagy hát ugye csináltak egy ilyen tesztet előtte meg utána. Parents did the same and the teachers did the same. Megcsinálták az oktatóik és tanáraik, meg a szülők is. They had only positive reaction on all the problems. És csak pozitív reakció volt az összes problémával kapcsolatban. And no side effects. És nem volt mellékhatás. I would hate a teenager to go through what my wife went through. És én nem alig tudnám elviselni, hogyha egy tínédzsernek át kell mennie azon, aminek van az én felelősségem, át kell, hogy menjen. In all the clinical studies, they're always taking 2 tablets per day.
És minden klinikai vizsgálatban mindenki 2 szeret naponta. because that's how you set up the study. Mert így állt össze egy tanulmány. But actually we know that some people are taking 1 tablet, some take 5, some take 10. De tudjuk, hogy a legtöbben vagy egyet vesznek, vagy 3-at, vagy 5-öt. You can play around with the dosage as you like. Úgy adagolod a terméket, ahogy akarod. So the good thing is that some people are reacting within a couple of days only. A jó dolog az, hogy néhányan már pár nap után reagálnak rá. But in the studies it's controlled and you can see between 15 and 30 days that you have a measurable effect. De hogyha ezt tényleg kontrollálva futtatod és nézed az eredményeket, akkor 15 és 30 nap között szokott kijönni. So I think specifically for this group, Tehát specifikusan ennek a csoportnak úgy gondolom, they can take it whatever long or short period they want. olyan hosszú vagy rövid időszakon át szeretitek, ahogy gondoljátok. When they stop taking it after 2 days or 3 days, És hogyha 2-3 nap után mondjuk abba hagyják, the effect is gone, akkor ugye eltűnik a hatás, but nothing negative. de semmi negatív hatás nem lesz. So this age group, as you and me, this age group, Tehát ez a korcsoport, mint mondjuk ti vagy én, but also our age group, de a fiatalabbak is, vagy az idősebbek is, we can go on the product, off the product, as we want, in any kind of combination. szedhetjük a terméket, vagy nem, akármilyen kombinációt alkalmazhatunk, teljesen mindegy. I know people that takes it when they're gonna fly, Tudom, hogy néhány ember akkor veszi be, amikor repülőútra megy, and then day after they don't take any. és utána már többet nem veszik be. You can take it for 1 year and then stop. Szedheted egy évig, és utána abba hagyod. No side effects. Semmi mellékhatás. So there are some people problems with sleeping, so they did a study in Japan for 21 persons. Tehát volt itt egy japán kutatás, 21 egészséges felnőttel. So they had a better sleep quality, Jobb alvásminőségük volt, reduced use of medicine, and they were happier. kevesebb gyógyszert szedtek, és boldogabbak voltak. No side effects reported. Semmilyen mellékhatást nem jelentettek. Then we have a group of people that by age starts to have problem thinking, remembering. És ugye van egy korcsoport, ahol az ember elkezd egy kicsit nehezebben gondolkodni, vagy emlékezni. And just like you can measure your heart with electrodes and get a reading on a piece of paper, És ugyanúgy, ahogy mondjuk a szívedet meg tudod mérni, és elektródákkal tudsz egy papírnapra eredményeket kapni, you can do the same on the brain, of course. az aggyal is ugyanezt meg tudod tenni. So they took 35 patients with an average age of 71, Tehát fogtak 35 pácienst, átlag életkor 71 volt, who were all complaining about being slow, not remembering, not being alert, and so on. tehát mindannyian mondták, hogy annyira nincsenek ott, nem tudnak figyelni, nem tudnak emlékezni, They measured the brain activity. és megnézték az agyfunkciókat. Then they took the Viva tablet for 1 year Aztán egy évig szedték a vívát, and measured again the activity, and they also had a sugar pill group, of course. és még egyszer megnézték az agyi tevékenységet, és természetesen itt is volt placebo kontrollcsoport, cukorra. And the blue line shows increased brain activity for the ones taking the saffron extract. És akkor ugye a kék megmutatja, hogy ha az sáfrány kivonatot szedték, akkor mi történt. And no side effects. És semmilyen mellékhatás nem volt. So now we have this little friend. És most itt van ez a kis barátunk. So was it only my wife? Csak az én feleségem volt? So I've stolen this picture from Dr. Lopresti, who has been doing most of the studies in Australia. Elloptam ezt a képet egy orvostól, aki az Ausztráliában legtöbb kutatást csinálja ezzel kapcsolatban. Doctors in the world, when they look at the medicine, show that 30% is good. Ha megnézed, hogy az antidepresszánsok hatása az mennyire működik, akkor azt mutatja, hogy 30% az jó, 30% has some and 40% have no effect. és 30%-nak van valamennyi hatása, és 40%-nak semmilyen hatása. So that's how complicated it is. Ez ennyire bonyolult. And if we look in the studies of Viva, És hogyha a Viva statisztikáit nézed, you can see that almost 70% do like the product and have some good effect on it. láthatod, hogy körülbelül 70% igenis szereti a terméket, és vannak jó hatásai az életében, And no side effects. és nincsen mellékhatás. They also conclude in the studies, Van egy másik tanulmány, between 15 and 30 days they have a positive effect. hogy ugye 15 és 30 nap között szokott a pozitív hatás az létrejönni. So coming back to my story, Ha visszamegyünk az én történetemhez,
When you take medicine, you have negative effects. Amikor olyan gyógyszert szedsz, aminek negatív hatásai vannak. You have appetite problems. Lehetnek étvágy problémáid. You don't want to have sex. És ezt nem akarod. And you feel constipated. Esetleg Problems going to the toilet. Székrekelési problémáid vannak. And like my family experience, when you get off the product, Vagy az én családi tapasztalat, amikor lejössz a termékről, you don't want to live anymore. nem akarsz tovább élni. So we were lucky. Tehát mi szerencsések vagyunk. Others are not that lucky. Mások talán nem ennyire. So the side effects are quite important. Tehát elég fontosak a mellékhatások. So what if we are now meeting friends, colleagues, customers to say, I don't feel well and I'm depressed and I'm actually eating a medicine. Tehát, hogyha esetleg kollégákkal vagy barátokkal beszéltek és azt mondják, hogy hát nem érzem olyan jól magam, egy kicsit depressziós vagyok és eszek egy gyógyszert. It's difficult to ask, could you please stop taking the medicine and feel really bad for a couple of weeks? Néha nehéz azt mondani nekik, hogy légy szíves, tedd már le a gyógyszert és érezd magad rosszul egy-két hétig. Because I got a tablet that I want you to try. Mert lenne egy tabletta, amit azt akarom, hogy kipróbálj. That's going to be difficult. Ez nehéz lesz ezt mondani nekik. And we got schizophrenic people and bipolar people. És skizofréniás, meg bipoláris emberek vannak esetleg. So Dr. Lopresti did a study on this. Tehát a dr. Lopresti csinált egy tanulmányt ezzel kapcsolatban. They found 133 people with depression. És 133 emberre csináltak, depressziós emberre csináltak tanulmányt. They were all taking medicine. Mindannyian szedtek antidepresszáns már. And then they were combined with Viva. És akkor elkezdték a Vivával kombinálni. And when doctors evaluated it, és amikor az orvosok értékelték, they had an improved situation. Egy javult helyzettel álltak szemben. So that's very good. Azért ez elég jó. But if you remember all these negative things, de erre az összes negatív dologra emlékeztek még. What happened? Mi történt? And actually the best thing was, in my effect, is that the side effects from the medicine were reduced. Számomra az egyik legfontosabb dolog, ami a tanulmányból kijött, hogy a normál gyógyszereknek a mellékhatásai is csökkentek. And no other side effects because of the Viva was reported. És semmi másik mellékhatása a Viva miatt, új mellékhatás nem lett jelentve. And it's good night. Azt mondja, hogy itt jó éjszakát. Dia van. It's time to go home. Itt az ideje hazamenni. Next one. Yeah. So if we summarize the situation with this saffron extract, it works. Tehát a sáfrány kivalatnak, hogyha megnézzük, hogy mi történik vele, igazából működik. For roughly 70% of the people who try. Körülbelül 70%-ának az embereknek, akik kipróbálják. How it works, we don't know. Hogy hogyan működik, nem tudjuk. Paul Clayton and Angela Risso from Milan, they had one idea 2 years ago. Paul Clayton és az Angela, nem tudom kicsoda, volt egy ötletük korábban. And now they had a different idea. Ez néhány évvel ezelőtt volt, és akkor azóta most már az máshogy gondolják. Not important. De ez nem fontos. I don't need to know how it works. Nekem nem kell tudnom, hogy működik. It works for some people. Néhány embernek működik. Totally safe. Teljesen biztonságos. You can play around with different kinds of 1 tablet or 5 tablets or 10 tablets a day. Különböző dózisokkal, 1 tabletta, 5 tabletta, 10 tabletta próbálkozhattok. There is only one group that should be looking out for it, of course. Csak egy csoport lesz, akinek persze néznie kéne. Young children, fiatalok. because we have vitamins in it. Mert vannak benne vitaminok. And people who have problems with the thyroid. És néhány embernek van pajzsmirigy problémája. Because the product contains iodine. Mert ugye jódot tartalmaz a termék. Jó, erre kell csak odafigyelni. Otherwise, you can just relax. Ezen kívül csak legyetek nyugodtak mindennel kapcsolatban. So I think that was all that I wanted to say about the products today. Gondolom, hogy ennyit akartam mondani a termékekről ma.